Gyere most, utazunk a tengeren át. Tengerzunknak öble már régen vár rád. Ott 3 kis csónakház táncol a parton, és a bódémat látod, ha zsákmányot tartom. Elfog a bánat, hát az se nagy baj, a vigaszod már is egy jó nagy hal. A szélben a fémpislat visztet jár, a tengeren 100 kaland csak rád vár. Nézd csak, de szép a víz, jöhet hullám, még vagy 10. Egy új hajót várunk, beköltözik holnap, és minden nap segíti majd a bajba jutottat. Dúlhat, vad vihar, jön a mentőhajó, semmi baj, úgy várjuk. Éliás a mentőhajó. Hol van Éliás? Egy doboz bajuszbalzsam. Éliás! Hol van Éliás? A bajuszbalzsamot azonnal el kell szállítani Vénpislának. Nem értem. Éliás mindig pontos. Talán meg kell mentenie egy bajba jutott hajót. De Fürge itt van, nem látjátok? És ő soha nem távolodik el túlságosan Éliástól. Ó, egy pillanat, hol az a kis vakarcs? Indulás előtt mindig pontosan meg szokta mondani, hogy hová készül, nem? Gondoljátok, hogy megbántottuk tegnap este? Igen, mert Halas-Hálós nem bírja tartani a száját. Ó, és ezt épp te mondod, ha? Lehet, hogy elhagyott minket. Jaj, ne, az borzasztó lenne. Akkor kisietne ezután a segítségünkre. Menjünk és keressük meg. Gyere, Halas-Hálós, hívjuk el Elinort is. Na? Most miért nézel rám így, Daru? Nyugalom, megkeresem azt a vakarcsot. Még ilyet. Jól megjesztettelek? Éliás! Éliás! Ez aztán közel volt, Halas-Hálós. Máskor nézz az orrod elé. Jó reggelt! Góliát, nem láttad errefelé Éliást? Ebben az ágban nem hallom, mit mondasz, Elinor! Egy szót sem értek ettől az ajtól! Ha? Nem látta? Süket szegény! Sehol se találom. Remélem nem esett baj a szegénynek. Ti meg mit tényferegtek errefelé? Na, még ez is. Jakti! Éliás eltűnt! Kezd sötétedni. Segítesz a keresésben? Szóval eltűnt a kisfajtás? Nagy bajban lennék nélküle, sokszor megmentett már. Természetesen segítek megkeresni. Még nem jártunk kinn a Vénpislánál. Egy szuper gyors versenyhajónak ez csak egy ugrás! Majd én elvégzem a munkát. Jaj, nem arra akartam menni.
csak micsoda magas vendég. Jó reggelt, mondd csak. Nem láttad ma Éliást? Vén Pisla, sehol nem találjuk. Tényleg? Itt sajnos nagyon rég járt utoljára. Az utánpótlásomat sem hozta. Remélem nem esett baja. Ó, én biztos vagyok benne, hogy jól van. Ellentétben velem, aki mindig bajba keveredik odakinn, és meg kell menteni. Éliás létszükséglet a számomra. Bizony, gyakran előfordul az életben, hogy csak akkor értékeljük, amink van, amikor már elveszítettük. Biztosan megtaláljátok Éliást. Remélem. Jó. Mondhatom, szép kis karcolás volt rajtad, Éliás. De most már szebb vagy, mint újkorodban, úgy bizony. Köszönöm a segítséget. Ugyan semmiség. Nagyon szívesen tettem. Eltartott egy darabig az igaz, de biztosan ismered a mondást, hogy a szépségért szenvedni kell. Sietnem kell haza. Lehet, hogy a többiek már keresnek. Hát akkor siess. Szia! Szia! Ez az egyetlen hely, ahol nem kerestük. Gondoljátok, hogy Éliás odabent van? Ez véletlenül nem a feneketlen barlang? De igen. Az kísértet járta hely. Kísértet járta? Ugyan dehogy. Na tessék. A propellerem túl széles, összetörne a falon. Na igen, én sem mehetek be. Nem szeretném összekarcolni az új lakkozásomat. Menj innen, pörgettyű! Halashálósnak most dolgoznia kell. Jól van, akkor bemegyek én. Látsz valamit? Teknő! Teknő! Ha-hó! Ó, te jó ég! Teknő megint elaludt. Most már kezd eléggé besötétedni, nem gondoljátok? Éliás! Hol vagy? Itt vagyok! Éliás, végre itt vagy! Hol voltál? Hol Mégis csavarodtál? előkeveredtél. Itt vagy már? Na jól van akkor. Jaj, te örülök! Szóval akkor hol voltál? Góliáttól jövök, szépen újra fényezett. Teknő elaludt, amikor bement a barlangba, hogy megkeressen. Ki kell hoznod őt, Éliás? Már is. Drága Éliás. Hát itt vagy, annyira aggódtunk, érted? Igen, elnézést. Tényleg kerestetek? De még mennyire, kispajtás? Igen, tudod, nélküled nem boldogulunk sokáig. Ígérem, hogy ezután mindig szólok, hogy hová megyek. Örülünk, hogy megint itt vagy velünk. Magyar hangok: Markovics Tamás, Bartuc Attila, Háda János, Nárői Erika, Revicki Gábor, Kassai Károly, Makai Andrea. Magyar szöveg Frenkel Gergely, hangmérnök Józsa Levente, vágó Makai István, gyártásvezető Kovács Marian, szinkronrendező Hirt Ildikó. A szinkront a Mirax megbízásából a Masterfilm Digital készítette. Forgalmazza a Mirax.